hogy ez a kialakult járványhelyzet, ez néhány olyan korábban meglévő problémára is sokkal jobban rávitte a reflektorfényt. Ezért választottuk azt a témát, hogy azt megvizsgáljuk, hogy azok a szerveződések, akik korábban is dolgoztak, például a fenntartható közlekedés, az élelmezés, önrendelkezés témájában, vagy a zöld felületekhez való jobb elérhetőség témájával foglalkoztak, hogy ők ebben a megváltozott helyzetben hogyan tudták ezeket az ügyeket képviselni. És hogy annak érdekében, hogy megértsük, hogy ezek a szervezetek vagy civil szerveződések hogyan tudták ebben a kialakult helyzetben, kihívásokkal teli helyzetben mégis az ügyeiket előrébb vinni. Ehhez megnézzük a szervezeti stratégiájukat, a bázisépítési stratégiájukat és a kommunikációs stratégiájukat. Tapasztalatom már van hagyományos társadalomtudományos kutatásokban, viszont aktivista kutatásban nincs. Ez egy új lehetőség számomra ebben a részvételi akciókutatásban való részvétel, és ebből a szempontból fontos számomra kipróbálni azt, hogy milyen kutatóként megérteni és az ügyeket alakítani. Én azért vágtam bele ebbe, hogy azért jelentkeztem erre a kutatásra, mert azt gondolom, hogy nagyon fontos, hogy egy egyesület vagy civil szerveződés minél intenzívebb kapcsolatban legyen a körülötte levő valósággal, és hogy ez a részvételi akciókutatás, ez egy jó módszertan arra, hogy minél intenzívebb és élőbb kapcsolatban legyen egy szervezet a körülötte levő társadalmi és fizikai valósággal. Úgy indultunk el ebben a kutatásban, hogy interjúkat készítettünk civil szerveződésekkel, különböző civil szerveződésekkel, akiknek már hosszabb tapasztalata van a magyarországi civil életben, és arra voltunk kíváncsiak, hogy hogyan reagáltak erre az egész Covid helyzetre. És ez az, tehát hogy maga a kutatás folyamata az interjú kérdések során nagyon izgalmas ilyen rádöbbenéseket hozott, hogy mi, mint mondjuk a Magyar Permakultúra Egyesület egy fiatalabb szervezetként, hogyan kezeljük ezeket az adott szervezetfejlesztési kérdéseket, és hogy egy ilyen tágabb képet adott ez az egész kutatás. Számomra ezért nagyon izgalmas volt, és jó volt tanulni ezektől a szervezetektől, akiket meginterjúoltunk. Másrészt pedig ebben a kiscsoportos kutatásban megismertem olyan embereket, akiket eddig nem ismertem még, és velük közösen egy ilyen erős bizalom is kialakult, és az élelem rendelkezés mozgalmában együttműködünk most, ami nekem sokat jelent. Nekem az volt így nagyon érdekes azt látni élőben az interjúk során, hogy a közösség szerepe az mennyire nagyon fontos, meg erős. Tehát, hogy egy szervezet is akár akkor tudott gyorsabban, vagy jobban reagálni egy helyzetre, hogyha az ő kicsi vagy közvetlen közössége az már eleve sok tudással és erővel rendelkezett. Azért is jöttem ebbe az egész részvételi akciókutatásba, hogy a Magyar Permakultúra Egyesületnél most benne vagyunk egy ilyen szervezetfejlesztési folyamatban, és hogy ehhez tudást nyerjek, hogy hogyan is csináljuk ezt a dolgot, és hogy már az a téma, amit elkezdtünk Cirivel közösen kutatni, és az interjúztatások során is egy csomó reflexió jött, amit most egy novemberben lesz egy ilyen szervezetfejlesztési alkalmunk, és annak az ilyen előkészítésébe, illetve az egyesületi ilyen megbeszélésekben, havi egyesületi megbeszélésekben így folyamatosan jegyzeteltünk, és egy ilyen szempontú ilyen előtanulmányt csináltam, egy ilyen előkészítési anyagot a kutatás alapján. És hogy itt a járványhelyzetben, amikor ennyire ilyen fizikai távolságtartásra kényszerülünk, akkor mennyire fontos ez a háló, ami azokat az embereket, akik mondjuk egy ilyen szervezetben vannak, azokat megtartja, akár a mindennapi élethelyzetükben is. Az a tervünk a jövőre nézve,
hogy először is ránézzünk így ezekre az interjúkra, amiket készítettünk, elemezzük őket, és miután elvégezzük ezt az elemzést, azután szeretnénk műhelymunkákat szervezni, akár a Mapár és a Vajónak közösen. Reméljük, hogy tavasszal erre már lesz személyesen is lehetőség, de nyitottak vagyunk az online szervezés irányába is, és másrésztről pedig azoknak a civil szervezeteknek, akik az idejükből áldoztak arra, hogy részt vegyenek a kutatásunkban, szeretnénk egy olyan műhelymunkát szervezni, amiben a kutatás eredményeit beszélhetnénk meg közösen, és a közös cselekvés lehetőségeit. Ezen felül pedig elindulóban látszik egy ilyen szervezetfejlesztők közötti ilyen együttműködés, hogy hogyan lehet mozgalmi szervezetfejlesztést csinálni Magyarországon, és arra gondoltunk, hogy ebben is lehet akár helye a mi kutatásunknak, hogy ebbe is valahogy becsatornázni az eredményeinket. Nem az a klasszikus projektstruktúra van, tehát hogy nem az van, hogy így kell tudnunk előre fél évvel, vagy egy évvel, hogy mi mit fogunk csinálni, aznak hány pogácsát fogunk arra venni, stb., hanem hogy szerencsére ez a kutatási forma, ez megengedi azt a rugalmasságot, meg szabadságot, hogy a folyamatban folyamatosan alakítsuk ki, hogy éppen mi a leghasznosabb, a legjobb. Úgyhogy arra, hogy vannak most ilyen ötleteink, meg jelenleg látjuk, hogy milyen irányba lehetne menni, ez szerencsére így az úton így közben így lehet így korrigálni, meg alakítani. És ez egy nagyon nagy erőssége szerintem ennek a típusú kutatásnak, meg akció tervezésnek.